Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban arról fogok mesélni, hogy milyen az időjárás itt El Pasoban, Texasban, ahol élek. Nem jó. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSissi. El Paso egy nagyon-nagyon érdekes helyen van a térképen. Itt van Texas legnyugati pontján, Texas egyik csücskében, a Rio Grande partján, és Mexikóval és Új-Mexikó állammal határos. Mi itt a Chihuahua sivatagban vagyunk, és itt forró sivatagi éghajlat van. Amikor 3 évvel ezelőtt ide költöztem, nagyon nehéz volt megszokni. Szerintem 1 év kellett minimum. Most már megszoktam teljesen, de az első évben volt, hogy annyira ideges voltam, hogy elsírtam magam, amikor nyáron beszálltam a kocsiba, és annyira forró volt a kormány, hogy nem tudtam megfogni. Nyáron egyébként sok ilyen videó van a social médián, a közösségi médián, ilyen texasi humor, hogy edényfogó kesztyűvel vezetnek, mert csak úgy lehet megfogni a kormánykereket. Szóval ez a száraz, meleg időjárás, ez teljesen új volt nekem. És az egyébként tetszik, hogy legalább száraz és nem párás. Budapesten, vagy hát Magyarországon nem ennyire erős a nap, de nagyon párás a levegő, és azonnal elkezdesz izzadni, amikor kilépsz a házból. Itt nagyon minimálisan izzadok, az az igazság, bocsi a too much infoért, de ez nagyon érdekes tapasztalat volt nekem. Ami még érdekes szerintem az, hogy nekem egyáltalán nincs rövidnadrágom, vagy nem, talán egy van, de soha nem hordom, mert egyszerűen túl erős a nap. Inkább hosszú nadrágban vagyok mindig. Ezt nem értettem az elején, amikor ide költöztem. Volt, hogy napközben kimentem sétálni a 35 fokban, rövidnadrágban, és 20 perc után leégtem kb. Látszott a vonal a lábamon, hogy hol ér véget a nadrágom, és 20 perc séta után annyira felmelegedett a telefonom, hogy kikapcsolt. Szóval nem, itt nem sétálunk nyáron, ha nem muszáj. Most egyébként egész jó nyár volt szerintem ebben az évben. Sajnos nagyon keveset esik az eső, de júliusban van az esős időszak, és most úgy érzem, hogy viszonylag kevesebb elviselhetetlen nap volt eddig. A június és a július is egész felhős volt, meleg volt, de legalább nem sütött a nap, és sokat esett az eső. Amikor itt esik az eső, akkor sajnos soha nem tart sokáig, nagyon erősen esik, maximum 10 percig, és utána vége. Én mindig nagyon örülök, amikor látom a telefonomon az időjárás előrejelzést, hogy esni fog, de sajnos legtöbbször nem igaz, és nem esik végül, de mindig várom, és készülök. Csinálok kávét vagy teát, és kiülök a ház elé, vagy a kertbe, és akkor az a program, hogy nézem az esőt. Igen. Hát az időjárás az nem a kedvenc dolgom itt, az biztos. Érdekes meg minden, de hát értitek. De úgy érzem, hogy segít jobban értékelni azt, amikor felhős az ég, vagy amikor esik. Annyira boldog vagyok, hogy hihetetlen. Én nagyon szeretem az esőt, ha eddig ebből nem jöttetek volna rá, és a szürke felhőket is. Utálom a napot is, meg a nyarat is, a tengerpartot is nyáron, mindent, ami nyár. Én inkább az erdőt szeretem, az őszt, az esőt, amikor be van borulva az ég. Jó, hogy ide költöztem a sivatagba, na mindegy. Most tényleg egész sokat esett, és ami tök érdekes, hogy nagyon sok száraz zivatar volt most nyáron. Én eddig csak a sima zivatarról hallottam, amikor dörög, villámlik és esik az eső, de kiderült, hogy 2 fajtája van a zivatarnak. Van nedves zivatar, és van száraz zivatar, ami itt volt sokszor augusztusban. Erősebben fújt a szél, be volt borulva az ég, dörgött, és nagyon-nagyon sokat villámlott, de nem esett az eső egyáltalán, egy csepp sem. Viszont csináltam tök jó fényképeket a villámokról a kertben, az is jó szórakozás volt.
Aztán a másik dolog, amivel itt találkoztam először, az a homokvihar, az is van elég sok. Olyan, mintha köd lenne, nem lehet látni semmit, nem lehet látni a 2-vel előtted lévő autót az úton, vagy a hegyeket a távolban, de ez nem köd, ez csak nagyon sok homok. Nagyon jó érzés, amikor ropog a homok a fogad alatt. Imádom. Nincs annyira sok amúgy, de előfordul, már többet láttam. Errefelé nagyon tud fújni a szél néha. Amúgy itt nagy divat felénk, hogy a kertben van trambulinja a gyerekeknek, és amikor homokvihar van, vagy nagyon erősen fúj a szél, akkor mindenhol random trambulinok vannak, amiket elfújt a szél. Jó, nem mindenhol, de sokszor láttam már. Ami szintén érdekes tapasztalat volt, az az, hogy itt egy napon belül van 4 évszak minden nap. Nyáron, áprilistól októberig azért nincs olyan óriási különbség, csak mindig meleg van, de azért egy kis különbség van. Viszont ősszel, télen és tavasszal tényleg óriási különbség van. Decemberben sokszor előfordul, hogy napközben rövidnadrágban és pólóban vannak az emberek, de este már téli kabát kell. Napközben lehet 20-25 fok is, Celsius, este pedig 1 fok, de sokszor mínuszba is megy. A Fahrenheit-et még mindig nem tanultam meg rendesen, de azt tudom, hogy ha 100 vagy 100 fölött van, akkor biztos, hogy nem hagyom el a házat. Nem megyek ki az utcára, mert az kb. 40 fok. És azt is tudom, hogy a légkondi nyáron mindig 68-ra van állítva nálunk, az 20 fok, úgyhogy egész nyáron pulóverben vagyok itthon, és fázom. De ez itt tényleg így működik, főleg októbertől, hogy reggel tavasz van, utána nyár, aztán ősz, és este tél. Lehetetlen normálisan felöltözni, ezt már teljesen elengedtem. Ezt is megszoktam, hogy nem lehet tervezni, vagy fázni fogok, vagy melegem lesz, majd meglátjuk, mit hoz az élet. Nyáron is mindig van nálam pulóver a kocsiban, mert a boltokban és az éttermekben általában nagyon hideg van. Maxon megy a légkondi. Ez is nagyon zavart sokáig, de már ezt is megszoktam. Láttam már jégesőt is itt, és minden évben esett a hó egy kicsit, mióta itt lakom, de nem tart sokáig, és nem marad meg, hamar elolvad. 2 évvel ezelőtt volt egy mini hóvihar is, én mondanám, hogy hóvihar. Emlékszem, hogy épp a boltba mentem, és kicsit féltem, mert nem láttam semmit, miközben vezettem. És akkor felvettem a téli bakancsomat is, sapkát, sálat, meg mindent. Nagyon, nagyon izgultam, hogy esik a hó. Aztán 1 órával később már nyári időjárás volt megint. Amúgy azt olvastam, hogy 1987-ben volt az utolsó nagy hóesés, amikor kb. 50 centi hó esett. Meg volt egy nagyobb hóesés pár évvel ezelőtt is, amikor még nem laktam itt, de emlékszem, mert a férjem küldött videót, hogy kint hógolyóztak a kertben. Az nem volt nagyon nagy, de egész jól megmaradt pár napig. Ja, és ennyi. Mióta itt lakom, max 10 percig esett a hó, akkor mindig gyorsan beraktam valami karácsonyi zenét, és néztem ki az ablakon. Na, miről meséljek még? Mit nem mondtam még? Most így nyáron reggel 6:30-kor kell a nap, és akkor kb. 25 fok van, az nagyon kellemes. Reggel mindig kint vagyunk sokat a kutyámmal a kertben, aztán 11-kor már felmegy 30 fokra, és egyre feljebb megy. Délután 4-kor már 37-40 fok is lehet. Este 7:30 körül megy le a nap, de akkor is 35 fok van. Éjféltől kezd egy kicsit lehűlni, akkor kb. 28 fok van. Úgyhogy nyáron mindig meleg van, de ősztől, októbertől már sokkal nagyobb különbségek vannak. Kora reggel hajnalban igazi csípős hideg van kint, és 10 körül kezd melegebb lenni. De abszolút van pulcsis idő ősszel és télen, amikor bemegyünk a városba sétálni, megnézni a karácsonyi fényeket, akkor kell téli kabát és sapka, sál, de csak egy téli kabátom van, mert évente 3-szor hordom. Jó, ez nem igaz. Ha korán megyek kutyát sétáltatni, akkor szoktam hordani. De értitek. És tudom, miről akartam még mesélni, csak egy kicsit a növényekről, mert az is nagy különbség volt számomra, hogy itt milyen növények vannak az éghajlat miatt.
Vannak tök jó kis hegyek El Pasóban, ahova lehet menni kirándulni, úgyhogy nagyon szép vezetni a városban általában, legalábbis nekem tetszik. De érdekes, hogy soha nem zöldek a hegyek, mindig nagyon kopár mindegyik, mert főleg kaktuszok és kisebb bokrok vannak. A városban egyébként van sok pálmafa, és El Paso nyugati oldala sokkal zöldebb. Mi a keleti oldalon lakunk, ami egy teljesen új rész, most épül ki. Amikor ide költöztünk, csak 2 ház volt az utcánkban, minden más sivatag volt körülöttünk, és azóta már rengeteg új házat építettek. Lett sok új bolt, meg konditerem is, szóval itt nincsenek fák. Most kezdtük el felújítatni a kertet, és nagyon szerettünk volna füvet, de végül a műfű mellett döntöttünk, mert jó, öntözési rendszerrel persze abszolút meg lehet oldani az igazi füvet itt is, nagyon sok embernek van, de nekünk nincs kedvünk ezzel foglalkozni napi szinten, és hogyha nem foglalkozol vele minden nap, akkor az év nagy részében sárga lesz a fű. Úgyhogy a műfű sokkal egyszerűbb, mindig zöld, mindig szép, és könnyebb takarítani. És még egy utolsó dolog, ami a legviccesebb, a legtipikusabb texasi dolog, és imádtam, amikor ide költöztem, azóta már nem annyira. Ez a dolog nem más, mint az ördögszekér. Tumbleweed angolul. Tudjátok, ez a növény, ami a western filmekben van, és ott gurul az utcán mindig, az üres utcákon. Hát tényleg itt van, és tényleg itt gurul mindig. Ha a videót nézed, akkor mutatok egy képet, hogy 3 éve hogy nézett ki a kertünk, amikor még nem volt magasabb kerítésünk. Kb. 50 ördögszekér volt a kertünkben, amiket odafújt a szél, és nem tudom, hogy tudjátok-e, de ezek szúrnak. Tele vannak tüskével, nem tudod megfogni. Hívni kell embert, aki eltakarítja, jó sok pénzért. Na, de mióta magasabb a kerítés, és sokkal több ház van körülöttünk, már nem probléma. De mindig nagyon nevetek, amikor sétálok az utcán, vagy a parkban, és így elgurul előttem egy ördögszekér, annyira szürreális. Ja, szerintem ennyi. Ha van kérdésed, vagy megosztanád, hogy a te országodban milyen az időjárás, akkor írd meg a kommentekben. Egyébként ez mindig nagyon jó gyakorlási lehetőség, hogy miután meghallgatod a podcastot, írsz egy kommentet magyarul. Nem muszáj azonnal, lehet később is, vagy lehet konkrét cél, hogy kommentben megpróbálsz használni pár új szót írásban, amit a podcastban hallottál. Én is biztos fogok neked válaszolni, fogok reagálni, és akkor a válaszomat is olvashatod magyarul. Nem kell, hogy természetellenes legyen a tanulás, lehet így is, hogy normális, mindennapi témákról beszélgetünk. Nem mindegy, hogy a magyar nyelvről beszélgetünk, vagy hogy magyarul beszélgetünk. És nekem ez a legfontosabb célom, hogy magyarul beszélgessek veletek. Úgyhogy szeretettel várom a kommenteket, és köszönöm, hogy itt voltatok. Remélem, hogy érdekes volt, és nem sokára találkozunk a következő részben. Sziasztok!